Sziasztok, Jelinek Kata vagyok, és szeretnék nektek segítséget nyújtani. A mostanában inkább fürdőszobánk ékeként, díszeként használatos szaniterekhez, amik nem másak, mint a kádak. Természetesen itt a piacon nagyon sokféle változat megtalálható, de most én leszűkíteném azokra, amiket mi forgalmazunk, és ezek nem mások, mint a térben álló kádak, tehát a térkádak. Tehát legelőször az anyaghasználatra térnék ki. Manapság a legelterjedtebb és a legjobb minőséget az üvegszállal megerősített akrilkádak biztosítják a számunkra. Így természetesen a mi kádaink is ebből az anyagból készültek. Itt felületében már lehet eltérés, hiszen újra a divatos matt is piacra került, illetve nagyon népszerűvé vált. Ezt egy másik helyszínen meg fogom nektek mutatni, de itt a bemutató termünk ezen részén ugye a fényes kádakat láthatjátok. Itt formavilágban azt fontos tudnunk, hogy ugye találkozhatunk a kicsit szögletesebb egyenes vonallal, illetve ugye az ívesebb változatot is megtalálhatjátok. Ami még itt érdekesség lehet, hogy látjátok, hogy ezek falhoz vannak tolva. Ezek nem tipikus térkádak, mint amit majd a másik helyszínen is fogok nektek mutatni, hiszen a szélkádunk egy tényleg hagyományos térben álló kád lesz. A legfontosabb különbség az, hogy ezeket sokkal kisebb helyre is esztétikusan el tudjuk helyezni, illetve praktikusan is. A normál szabadon álló kádakhoz elég nagy helyre van szükség. És hogyha nincs elegendő helyünk a fürdőszobában, akkor az nagyon megnehezíti például a tisztán tarthatóságot, mert hogy nagyon közel kell tolnunk a falhoz, tehát nem túl praktikus. Ezért is egészítettük ki a szortimentünket ezekkel a falra tolható térkádakkal, hiszen dizájnban ezek a kádak is nagyon szépek, és nagyon szép interiőrt tudnak biztosítani a fürdőszobánkban. Amit még fontos tanácsként így elmondanom nektek, hogy milyen csaptelepet is használjunk ezekhez a kádakhoz. Ugye a normál térben álló kádakhoz szabadon álló kádtöltő csaptelepet használunk. Ez nagyon szép és dizájnos lehet, akár a fürdőszobán túl a hálószobánkban is. Manapság nagyon sokan szeretik ezt használni. A falra tolható térkádak esetén pedig ugye a normál, hagyományos fali kádtöltő csaptelepet javasolnám a számotokra.